Tisztelt Facebookosok, ez az első őszi jelentkezésem. Megindult a politikai évad, itt vagyunk Sárváron, frakcióülést tartunk. Számos fontos kérdésben születtek döntések, válaszjogi törvény módosítása, szociális kérdések, munkahelyteremtés ügye, de a legfontosabb, hogy a frakció az IMF és az Európai Unió Magyarországnak fölkínált kölcsönével szemben támasztott föltételeit is végigvehettük. Úgy tetszik, van tehát tudásunk most már arról, hogy mit várnak tőlünk azok, akiktől egy biztonsági pénzügyi garanciát szeretnék igénybe venni. A lista hosszú, a sajtóban olvasható, a nyugdíjak csökkentésétől kezdve a bürokrácia leépítésén át, a bankadó megszüntetésén keresztül a bankoknak juttatandó pénzösszegig minden szerepel benne, ami nem érdeke Magyarországnak, ezért a frakcióülés arra az álláspontra helyezkedett. Én személyesen is ezzel a véleménnyel értek egyet, hogy ezen az áron így nem. A frakció fölhatalmazott bennünket arra, hogy egy alternatív tárgyalási javaslatot hozzunk tető alá a következő napokban, ezen fogom dolgozni.